Szeretnénk, ha ebből a kezdeményezésből majd tradíció válik, hiszen be szeretnénk vonni az erzsébetvárosiakat is magába az Erzsébet programba, hiszen itt bölcsődékről és óvodákról van ma szó. Az elmúlt években el kell mondani, hogy rengeteget költöttünk a bölcsődék, óvodák fejlesztésére. De egy kicsit ez olyan, mint mikor egy takarítónapot megszervezünk. Erzsébetvárosi önkormányzat rendszeresen takarítja az erzsébetvárosi utakat, tereket, de amikor iskolásokat, civileket, egyéb önkénteseket bevonunk az utcák takarításába, évente egyszer-kétszer a takarítónapon, akkor mindenki sajátjának érzi egy kicsit az egész problémát. És azt, hogy a bölcsödéket, az óvodák ügyét is magukénak érezzék, talán ezzel is rá tudjuk fókuszálni a figyelmet, és ebből szeretnénk majd tradíciót teremteni, hogy adományozzunk erzsébetvárosi dolgok érdekében, jöjjünk össze, kicsit beszélgessünk, kicsit legyünk együtt, és tegyünk Erzsébetvárosra közösen.